Szavaztok, srácok! Már mutattam, hogy kell lánc, fűrész láncot készíteni tekercsből. Most azt fogom nektek bemutatni, hogy hogy kell lánc, fűrész láncot élezni automatával, vagyis láncfűrész köszörűvel. Nem nagy tudomány egyébként, de sok mindenkinek észrevettem, hogy gondot okoz. Úgyhogy most bemutatom, hogy hogy kell ezt csinálni. Hát, hogyha segítek nektek ezzel az élezésbe. Egyébként tudok reszelővel is, de néha jó, ha van azért egy. Bemutatnánk a gépet. Ez itten egy kis egyszerű és nagyszerű egy enyhel. 85 wattos köszörű. Le lehet köpni az enyhelt, mindent lehet rámondani. Ez az egy darab, ez nagyon jó bevált. 8-szor kereste meg az árát, illetve ezen tanultam meg a munkahelyemen láncot élezni. Leselejtezték is, így hazahoztam magamnak. Nekem még is azért kell, mert hogyha jóhoz, hogyha van, mert hogyha néha be kell szabályozni a láncot egy kicsit, hogy egyforma legyen a fogszem, akkor ezzel könnyebb, mint reszelővel. És mielőtt hozzákezdünk, azt nézzük meg, hogy egyforma mind a két oldalt a láncszemünk. Ebben az esetben talán a bal oldali ő, egy, esetleg max 2 mm, de szerintem 1 mm-rel nagyobb, mint a jobb oldali. Így mindig nézzük meg, melyik a legkisebb láncszem, vagy fog, és akkor ahhoz állítsuk be a gépet. Helyezzük be a simbe, ami olyan, mint egy vezetőlemez. Én már beállítottam a gépet, de igazából még egy picit tolok rajta. Úgy. Ezzel a hátsó számszerkezettel tudjuk állítani azt, hogy mennyire tolja az ütközőt előre, és hogy mennyit vigyen a korong, illetve ezzel a csavarral, az ütköző csavarral, meg hogy milyen mélységben menjen le. Itt arra figyeljünk, hogy magát a láncszemet már ne köszörüljük, de a fogat azért normálisan szedje le. Illetve ez itt egy ilyen satuként szerepel, hogy nem tud mozdulni, mert nem tud billegni a lánc. Ezt nem fogom most használni, nézzétek el. Igen, és Oregon láncról van szó. Ennek a gyári szöge 32 fok. Úgyhogy ezt fogjuk most itt tartani. Gyorsan bemutatom, hogy hogy kell. Mielőtt köszörülünk, annyit tudjatok, hogy nem egyből nyomjátok le, mert azzal meg fog sűlni a fogszem is, vagy a lánc fog, illetve nem egészséges, hanem szép szakaszosan olyan 3, 4, esetleg 5 mozdulattal menjen le a köszörű, és akkor ez így fog végig menni. Megmutatom nektek. Egy szem. Jó éles. Esetleg aki még kezdő, az megjelölheti a láncszemet egy filccel vagy bármivel, hogy honnan kezdte, de igazából egyértelműen fog látszani, hogy ez nincsen még köszörülve, ami meg köszörül van, ugye az szép fényes.
Ez volt az egyik oldal, és itt alul található egy csavar, amivel lehet a szöget állítani. Ezt meglazítjuk, nem kell forgatni a láncot sehova, átfordítjuk a másik 32 fokra, és akkor tolunk egyet, itten már a másik oldali lánc fog következni. Az elsőnél nézzük meg, hogy ugyanaz a beállítás jó lesz-e hozzá. Még egy picit tolunk rajta. És akkor ez így megyen végig. Megkérem a kamerásomat, hogy próbáljon ide közelíteni egy kicsit, hogy hogy is néz ki maga az élezett szem, a másik oldalt, illetve ez is. Lehet, hogy nem fog annyira látszani, úgyhogy ezt én majd most végig fogom magamnak köszörülni. Még ami fontos, ha megvan ez a kettő oldal, végig van köszörülve, fogtok egy viszonylag egyenes dolgot, mint például ez a vonalzó. Ráhelyezitek kettő vagy akár három láncra. Próbáld meg itt a kamerát. És itt az a lényeg, hogy megnézzük vele a mélységet, hogy a két lánc közt a mélység határoló mekkora távolság van. Itt körülbelül olyan 1-7-2 mm, ami tökéletes, de hogyha ez nem látszik, illetve felül van, akkor lapos reszelővel toljunk rajta egyet, illetve ha az kevés, akkor kettő. Úgyhogy így működik a láncélező köszörűvel az élezés. Remélem tudtam nektek segíteni, vagy aki eddig bizonytalan volt, most már jobban lássa. Legyen szép estétek, sziasztok!